Dicsőség az Úrnak, halleluja. Tapsoljuk meg az Urat, mert nagyon jó. Köszönöm. Dicsőség neked, mennyei apukám. Köszönöm, és jó rátok nézni, csodálatos emberek. Az Úr szeretetével köszöntelek titeket, és hoztam egy zsoltárokat nektek, hogy bátorítsalak titeket. Ez pedig a 103-as zsoltár. Ének Isten irgalmáról. Áldjad lelkem az Urat, és egész bensőm az ő szent nevét. Áldjad lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. Ő megbocsátja minden bűnödet, meggyógyítja minden betegségedet. Megváltja életedet a sírtól, szeretettel és irgalommal koronáz meg. Betölti javaival életedet, megújul ifjúságod, mint a sasé. Dicsőség az Úrnak! Drága testvéreim, engem is megszabadított a betegségtől, hiszen nem jó dolog vastagbél tükrözésre menni, de az Úr dicsőségére nem találtak semmit, és nem kellett megműteni, úgyhogy hálás vagyok, és dicsőség az Úrnak. Amen! Egy rövid bizonysággal jöttem felétek. Tegnapi nap folyamán lett volnunk egy ima alkalmunk, de hát nem volt, mert kigyulladt az autónk. És azt akarom ezzel nektek mondani, hogy amikor kigyulladt az autó motortere, nekem nem is kellett szólnom a feleségemnek. Az Isten szólt a feleségemnek, hogy jöjjön ki, és oltsuk el az autót. És az Úr olyan csodálatos, hogy a benzincsövet, ami meggyulladt, azt elégette. Annak érdekében, hogy ne robbanjon fel az autó. És én nagyon hálás vagyok az Istennek, hogy most itt állhatunk, mert ez végződhetett volna tragédiával is. De az Isten kegyelmes, élő és ható, és halleluja, hogy az Úr mindenből kiment minket. Dicsérjük az Istent! Halleluja! Jó az Úr, és jó itt lenni köztetek, és veletek együtt dicsőíteni az Istent. És ahogy így dicsőítettünk, és hallottam a hangotokat, ki van rakva egy csomó hangfal, de ti sokkal hangosabbak vagytok. És arra gondoltam, hogy milyen jó lesz a mennybe. Milyen jó lesz a mennybe ott dicsőíteni együtt az Istent is. És színről színe látni azt, akit még most nem látunk, csak érzünk, de hiszem azt, hogy a futótűzzel együtt ott leszünk a mennybe, és dicsőíteni fogjuk az Urat. És amikor mondta a Gyuszi, hogy szeretné, hogy mondjak egy bizonságot, ott volt a feleségem, és kérdezi tőlem, hogy milyen bizonságot szeretném mondani. Mi az, amit mondani akarsz? És aki ismer, azt tudja, hogy egy nagyon spontán ember vagyok, és nem szeretek semmit se leírni. És azt mondtam, hogy még nem tudom, az Istennek a szellemére bízom, és tudom, hogy fog hozzám szólni. És azt is tudom, hogy mit kell ezt majd akkor mondani, amikor a gitár a kezembe lesz, fogom hallani a zenét, és az Isten egyből szólni fog. És nem kellett a gitárt a kezembe venni, és meg se szólalt a zene, és lementem egy testvérrel, kezet fogtam, és mondja, hogy ő ismeri az én apámat, és hogy nagyon megérintette őt az ő bizonsága. Az én apám a Virág Tibi, a Zamarodálnak a front énekese, és hát nem volt ő mindig ilyen buzgó az Istenért. És azért tudom ezt elmondani, mert onnantól kezdve, hogy az ő fia vagyok, és az ő véréből származom, jogosultságot kapok arra is, hogy elmondjam az embereknek az ő bizonságát. Még hogyha ő nincs is itt. Az én apám egy alkoholizmusból jövő ember, aki mindenféle gyógyszereket szedett, ivott, és képzeljétek el, hogy már olyan hatással volt rá az alkohol, hogy már a rendes, igazi alkoholt, amit a boltok bárulnak, annak már nem érezte az ízét, nem érezte, hogy erős, ezért parfümöket ittak még akkorában, voltak olyan parfümök, amiknek nagyon, de nagyon magas volt az alkoholszintje, és már csak attól tudott berogni. És ezeket itta. És amikor ezt meséli, mindig azt mondja nekem, hogy nagyon örül annak, hogy nem ismerem ezt az oldalát. Mert ugye még akkor nem születtem meg. És mindig olyan csodálattal hallgatom, mert az az ember, aki akkor volt, meg ez az ember, aki most, két különböző világ, és nem hiszem el.
voltak nőjei, csalta a feleségét, gyógyszerezett, ivott, és egy nagyon, de nagyon elzűlött életet élt. És akkor bement egy házi csoportra, és hallotta, ahogy ott dicsőítik az Istent. És megérintett ott az Istennek a szelleme. És egy alkoholistából, egy gyógyszerfüggőből, egy paráznemberből az az ember lett, akiről most majdnem 30 év távlatával itt állok, és róla mondok bizonságot. És büszkeséggel tölti el a szívemet az, hogy tudok róla bizonságot mondani. Azért, mert 26 éves vagyok, és azt tudom mondani, hogy az apukám, aki most már lassan 60 éves lesz, ő az én példaképem. És nagyon felnézek rá. Azért már olyan dolgokon mentünk keresztül, olyan dolgokon ment keresztül, ami nélkül most én nem állhatnák itt előttetek. És részben neki is köszönhetem azt, hogy most itt állhatok a színpadon, és dicsőítettem az Istennek a nevét. Mert ő volt az az ember, aki miatt el szerettem volna kezdeni dicsőíteni. Ő volt az az ember, aki hatást gyakorolt rám, hogy kezdjek el zenélni. És ő volt az az ember, aki bemutatta nekem Krisztusnak a szeretetét. Tudjátok, emberként is be lehet mutatni Krisztusnak a szeretetét. Azt gondoljuk, hogy hát Jézus ismerte az Istent, meg a mennyből jött neki könnyű. Nem. Te, meg én be tudjuk mutatni azoknak az embereknek, akik ott vannak kint, Krisztusnak a szeretetét. És akkor apukámot részegen, begyógyszerezve, ez a szeretet érintette meg. Ez a szeretet fogta meg az ő szívét. És ide jövök Magyarországra, majdnem 600 kilométerre van Ukrajnától, van valahol közelebb, de például innen majdnem 600 kilométerre vagyunk, és azt mondják nekem az emberek, hogy megérintette őket az ő bizonsága. És jó érzés ez. A bizonság az életeket tud menteni. Ezért egyszerűen csak így az van bennem, hogy szeretném megélni azt az Isten jelenlétet, amit akkor ő megélt. Nem vagyok tökéletes, rengeteg hibám van, de tudom, hogy az a szeretet, ami akkor az én apámot megváltoztatta, engem is meg tud változtatni, és téged is. És nem tudom, hogy jöttetek ide, milyen motivációval. Lehet, hogy csak egyszerűen úgy jöttél ide, hogy elmegyek, megnézem, elmegyek, leülöm, elmegyek, hallgatok egy kis dicsőít is, mert meg van fáradva a szívem a világnak a híreivel, a háborúval, meg minden mással. Szeretnék egy kicsit kikapcsolni. Ezért neked mondom azt, hogy itt a lehetőség, hogy megérintse Krisztus a szívedet. És hogyha őszintén az Úr elé jössz, leteszed a terheid, és nem kell neki semmit sem mondani, higgyétek el nekem, tapasztalatból mondom. Nagyon sokszor csak sóhajtok egyet, és csak annyit mondok, hogy itt vagyok, Uram. Rendelkezz a szívemmel. És az Isten csodát tesz. És a mai napon nincs messzebb tőled az Isten, mint annyinál, hogy itt vagyok, Uram, rendelkezz a szívemmel. Ezért azt szeretném, hogy így menjünk tovább a dicséretbe, hogy ne legyen ez egy olyan nap, amikor olyan nagy dolgokat akarsz mondani az Istennek, hanem egyszerűen csak őszinte szívvel az Úr elé jössz. Uram, itt van az én szívem. Annyi sok hibám van, annyi sok félrelépésem van. Sokszor elfelejtem, hogy keresztény vagyok. De itt vagyok. És arra kérlek, hogy változtasd meg az én szívemet. Úgy, ahogy Dávidnak megváltoztatta akkor a szívét. Lehet, hogy te is valamikor kimentél az erkére, és nem mentél el harcolni. Dávid, hogyha akkor elmegy harcolni, akkor nem történik meg az, ami megtörtént. Ezért ebbe a harcba hívlak titeket, és arra hívlak titeket, hogy egyszerűen merüljünk el Jézus Krisztusnak a jelenlétébe. És éljük meg már itt a földön a mennyeknek országát. Álljunk fel, testvérek, és fogunk tovább dicsőíteni.